Igen, bementünk ilyen, nem tudom, 2 órát. Azt! Szali, elkaptál? Mit csinálsz? Állj meg! Mi? Most te ugrattál, vagy most elkezdti fly-olni? Vagy ez mi? Mi? Ez ugratás volt. Megindul. Ugye ez egy ugratós, mondom. Mindjárt. Mit csinál? Kicsit kapott egy csőröst, jaj. Én mikor flyolok? Soha. Nem tudom. Jaj. Ott repülsz, bazd meg. Nem repülök. Na, jaj, borul a busz. Jaj! Mi? Ne! Mit csinál? Mi? Hova? Ne! Ne! Ott repül! Igen, csapó 2. Öcskös, megharagszol, visszatöltöm? Mert? Mert eltűnt az Ikarus. Hova faszom faszul? Akkor csapó 3 vagy 4, nem tudom. Aztán Nagyon komolyan vezetsz. Egyszer fenn, egyszer lent. Jaj, mi ez? Ne, mi csinálsz? Kelj fel, öcsi! Ébresztő! Jaj, gurul. De mi a faszom? Ne! Hol a busz? Hol a busz? Szóval, 5. próbálkozás. Mentem az egómnak, vagy nem tudom. Látom. Milyen ívekbe megy a busz? Miért dőlöngélsz? Márkó! Miért dőlt fel? Jó, ne!